hatlyukú közműhíd. Milyen célt szolgált a táborban? Vízelvezetés. Egyáltalán ez a történet hogyan talált meg téged? Ifjúkori gyűjtőmunka, erdőjárás, motorozás, és akkor az ember észrevette, hogy törő tányérok fekszenek az út mellett. Megálltam, megnéztem, hogy ez falubeli kihordott szemét. Láttam, hogy Ausztria feliratú kétfejű sasos tányér, akkor gondoltam, hogy ez a táborhoz kapcsolódó emlék lesz, és ezeket hazavittem, és elkezdtem gyűjtögetni. Ebből kiállítás lett, és a végén át lett adva a Hadtörténeti Intézet és Múzeumnak. Aha. Jó. Így van egy. Több darab is. De ez is a táborhoz tartozhatott, nem? Hogyne. Mindig néztem az olyat, próbáltam azokat, hogy milyen 3-4 gyártót találtam. Magyarokat? Vagy osztrák? Nem, osztrák. Bakancsoknak a bőrje. Ezek a kályháknak ugye a hamu ezen ment át. Az alsó rosté. Megnézed ezt, János? Néztem. És mi ez? Nem tudom. Ez egy biztosíték. Hoppá! Hoppá! Egy üveg. Általában erényi diana van rajtuk, de ezen nincs semmi. De nekem ez gyanús, mint a friss lenne. Itt egy ásolapát.
Ez mellett ugye a 3-as, 4-es baraksor itt végig.